Sziasztok! Most egy spenótos tésztát fogunk közösen elkészíteni, ugye a spenótnak van most itt az ideje, ami nálunk nagyon nagy kedvenc, és minden tavasszal mi ezzel indítunk, nagyon-nagyon sok formában előfordul nálunk, ugye reggeli sékként is fogyasztjuk, erről is találtok fent videót, vagy akár én imádom salátába beletépkedni a friss leveleket, viszont fontos, hogy termelőktől vásárolj, és minél frissebb legyen az a spenót, minél több minden maradjon benne, ami ugye jó, nagyon jó antioxidáns, nagyon sok ásványanyag tartalma van a spenótnak, tele van vitaminnal, nagyon jó rostforrás a gyomornak, és nagyon könnyen, gyorsan el tudod készíteni, akár egy főzelékként, vagy akár egy spenótos tészta, vagy nagyon-nagyon sokféle formában fogom most feltenni majd, hogy mi hogyan fogyasszuk ilyenkor, úgyhogy várlak szeretettel, és mutatom, hogy hogy készítem. Én ilyen pároló edényben szoktam elkészíteni a spenótot, megpárolom csak a leveleket, előtte megmosom, és így az edény aljába ugye oda szoktam tenni vizet, és ilyen szűrő edénykébe teszem ugye a spenótleveleket, jól megmosom, átválogatom. Nem szoktam levágni a spenótnak a szárát sem, mert ez annyira friss és zsenge spenót, hogy nem szükséges, és nagyon-nagyon finom ugye minden része. Itt látjátok már azt, hogy jó telepakoltam az edényt, ott alatta van a víz, ezt így ráteszem, ezt a kis szűrőedényt. Jó, bele szoktam nyomkodni a leveleket, szerintem nekem ez az edény egy kicsit kicsi, de el szoktam azért benne férni, és becsukom, és szépen hagyom itt egy olyan 10-15 perc alatt meg is párolódik, de lehet, hogy nem is volt annyi idő sem. Ezt most nem mértem, hogy mennyi idő, látni fogjátok, mindjárt mutatom is, hogy melyik az, amikor már így összeestek a levelek. Utána én ezt kiborítom egy ilyen vágódeszkára, és egy picikét összedarabolom, és már kész is, tehát nem is kell innentől kezdve semmit a spenóttal csinálni. Látjátok, hogy így szépen így innen-onnan összedaraboljátok. Utána egy ilyen tapadásmentes serpenyóba szoktam elkészíteni, pici zsírt felolvasztottam, erre törtem fokhagymát, és utána ide tettem bele a összevágott spenót levelet, és egy picikét pároltam még, itt a fokhagymával átkevergettem, és tenni fogok még rá, hogyha egy picikét úgy összeestek még a levelek. Itt, hogyha te szereted, akkor lehet turmixolni is, akkor egy picit pépesebb lesz. Mi szeretjük ilyen darabos formában is a spenótot, itt egy picit megsóztam. Mi úgy szeretjük a spenótot, hogyha fokhagymás, legalábbis a gyerekeim is így fogadták el, picit fokhagymás, picit édes, picit sós, tehát hogy úgy nem dominál benne igazából egyik íz sem nagyon, tehát nem nagyon fokhagymás, nem nagyon édes, tehát olyan minden íz egy picit úgy lehet benne érezni, így fogadták el nekem a gyerekek is, nagyon-nagyon szeretik, és itt egy kis cukrot tettem be, és elkevertem, átkavartam bele, és még egy picit itten hagyom, hogy összeessenek a levelek. Szoktam még egy nagyon pici borsot tenni rá, és utána felöntöm tejjel. Nem kell sok, épp hogy ellepje egy nagyon picit, és egy nagyon pici lisztet tegyetek hozzá, ez segíteni fog abban, hogy egy picit be fog sűrűsödni nekünk, de ezt is majd mutatni fogom, hogy milyen jól be fog sűrűsödni. Itt fontos, hogy jól kavarjátok el, nem kell elzárni a gázt, egy alacsony takaréklángon nyugodtan tudjátok így végigcsinálni ezeket a folyamatokat, amit itt láttatok, szépen elkeveritek a lisztet csomómentesre, és takaréklángon végig ezt tudjátok csinálni, és folyamatosan
látni fogjátok, hogy szépen fog majd egyre jobban besűrűsödni. Néha kavarjátok meg, és ha besűrűsödött, akkor már kész is van. Nagyon sokféleképpen lehet a spenótot elkészíteni, akár főzelék formájában is. Spenótos tésztának is van többféle, ahogy én szoktam készíteni, ahogy a gyerekek szeretik, majd erről is fogok feltenni videót. És friss levélként is nagyon finom és egészséges, nagyon sok benne az ásványanyag tartalom, a rengeteg vitamin, és nagyon jó antioxidáns nekünk, és nagyon jó rostban gazdag ez a zöld levelek, és ugye minden zöld nagyon-nagyon jó hatással van a szervezetünkre, a zöld táplálékok. Itt láttátok, hogy tettem bele egy nagyon pici borsot, és ezt is így elkevertem, de itt már lehet látni, hogy kezd sűrűsödni. És ha tényleg téged ezek a levelek zavarnak benne, akkor nyugodtan, még mielőtt a tejet beleteszed, egy picit össze is turmixolhatod, és akkor sokkal pípesebb lesz a spenótod. Mi nagyon-nagyon szeretjük tényleg, és hál' Istennek azt mondom, hogy a gyerekeim is elfogadták, mert azért 4 gyerekem van, és hál' Istennek egynél sem tapasztaltuk azt, hogy vashiányos lett volna, és én nekem a terhességek ideje alatt is folyamatosan rendben volt a vérképem. Figyelünk nagyon arra, hogy tényleg, amikor szezonja van valaminek, akkor abból feltankolunk, feltöltjük magunkat, és ha esetleg több van belőle, és nem bírunk már vele, akkor elteszünk arra az időre is, amikor ugye nem jutsz hozzá a friss spenótlevélhez, nem jutsz hozzá a napsütötte paradicsomhoz, de hogyha abból készíted a paradicsomlevet, akkor az télen, mikor kinyitod, aranyat fog érni. Most így gyorsan visszatérve, itt láttátok az előbb, hogy tettem rá darabolt fokhagymát. Ezt is így a végén szeretem beletenni, hogy ennek is minél több minden jótékony hatás benne maradjon, ami a fokhagymában van, és bőven elég neki az az idő, ameddig ott kicsit visszacsukod, nem kell már, hogy alatta égjen a gáz, csak egy picit ott össze fog párolódni. Itt a tésztát, én most masni tésztát főzök ki hozzá, forrásban lévő vízbe beletettem egy 4 marék tésztát. Én nem szeretem sok tésztával, szeretem, hogyha jobban spenótos, és amint kész van a tésztánk, akkor ezt leszűrjük, és hozzá keverjük a szószunkhoz. Itt ugye mutatom a hozzákeverést, közben én már reszeltem friss trapista sajtot, a tetejére nyugodtan tehetsz akár parmezán sajtot is, ha szeretitek, vagy többféle sajtot is, akár füstölt sajtot is, azzal is nagyon finom. Jól keverd át ezzel a szósszal, és ha jól el van keverve, akkor a tetejére tegyél rá sajtot, mondom, akár lehet többféle is, és utána mindenféleképp csukd még vissza a serpenyőt, mert így fog ráolvadni isteni finomra a sajt. Ha már nagyon esetleg elhűlt a spenótod, akkor egy nagyon picit alágyújthatod még a gázt, takarék lángon, csak egy picit melegítsd meg a serpenyőt, és így lefedve már elég lesz neki egy pár perc is, hogy a sajt megolvadjon a tetején. Én még itt a végén, most épp azt látjátok, hogy szépen teszem rá a sajtot, mi nagyon-nagyon szeretjük, hogyha jó sajtos, imádjuk a sajtot is, és a végén én most megkívántam hozzá a szerecsendiót, úgyhogy friss szerecsendiót fogok itt a tetejére még reszelni. Azt is nagyon-nagyon finom, sok mindenben tudjátok használni, és tényleg egy különleges ízt fog adni az ételeteknek. Itt most épp ráleszelem, és majd mutatni fogom azt is, amikor látni fogjátok, hogy milyen gyönyörűen ráolvad a tetejére a sajt, és milyen jó szaftos lesz ez a tészta,
és tényleg nagyon-nagyon finom, úgyhogy mindenképp ajánlom, hogy készítsd el, mert a spenót és minden, ami ebbe benne van, tényleg nagyon jó a testünknek, és könnyen elkészíthető, gyors ebédötlet, és isteni finom. Ha tetszett a videó, akkor oszd meg másokkal is, kövess be, és kommentelj, hogy legközelebb mit készítsünk el együtt, közösen. Jó étvágyat hozzá!